Sziasztok emberek, én Dragonfire vagyok. Ez a Minecraft túlélés 4. része lesz. Itt van velem Ricsi. Szia Ricsi. Szevasz! A mai részben azt terveztük, hogy elmegyünk bányászni egy kicsit. Meg egy kicsit kalandozunk. Ó, hát mi van itten? Megcsináltam tegnap, de úgy is láttad a részt, úgyhogy... annyi, hogy azt nem tudom, hogy a tökök az hogy fognak megnőni. Amúgy... Ezt nagyon keményen... Ki kell bővíteni. Hát majd igen. Kitapostad? Semmit. Bővíts ki még egy földet. De már nincs nálam föld. Ezt is ástam, mivel kiízeltem. Kerítés meg, vagyis lehet, hogy maradt, úgy emlékszem. 10 darab. Láttam úgy darabba. 10 darab? Jó megfigyelő vagy. Szerintem annyi is maradt. Még hozzá szerintem. Várjál, mert nincs nálam. Ja, itt van. Remélem tetszett nektek az előző videó is. Nos, fákját csináltam 40-et, mert építek pincét. Még 2 kék. Nincs. Hozok. Kritis hozol? Van nálam 10, aha. Meg... Még nálam van 52 fák. Már csak 51. Jó, hogy 2 kerítés kell, én meg leraktam 2 földet. Így néz, én majd tud hova nőni. Na, menjünk Ricsi. Azt tökni? Mi? Azt tök. Igen. Akkor szerintem... Ne üss ki. Itt is ki kéne bővíteni, mert majd ide is Adjad, jó az úgy. Gyere aludni. várj, már felé ki kéne ütni. Nem kell, ne hagyd. Dinnye. Nem dinnye sajnos, tök. Nehogy ide nézz, ahol én állok, ne menj a ház mögé. Jó? Ja, ezt láttam akkor, aztán hátul. Pont egyszer. Jó, Ricsi! Oh, magic! Az igen! Na, aludjál. Aludjál most már. Na. Majd aludjunk a Netherben. Ja. Jó. Akkor átrobban az ágy, te gyerek, nagyon kemény amúgy. Akkor mehetünk aludni. Ja, Azt írta, hogy az ágy foglalt. Jelen neked írta. Gyere ide! Gyere ide! Ezt érdemled. Hol akarom? Kimaradsz. Nem érd be. Nézd be. Menj innen. Rá. Na. Akkor megyünk bányászni? Hát, aha, nincs olyan, már megviszek húsit. Én is viszek húsit. Az kell. Húsi? Az kell. Akkor mehetünk? Nem, még kraftolok egy Oké, kraftolj gyorsan egy csánkány. Jó külcsánkányt, úgy. Azt csinálom. Mehetünk? Nem. Menjünk. A vasat azt szedjet, tudod, még kell. Jó, Bugolt az a... Kinőtt egy tök! Ricsi! Egy tök! visszajövünk. Hol vagy? Ja? A bányászban. Ja, amit megjelölt? Tényleg jelöltél meg egy bányát. Látod, ezt jó tudni. Mi? Valami úszkál, hallottad? Aha, ott láttam valakit. Aha, mindegy, hagyjad. Ó, pacik! Na, akkor most Rám. kezdődnek az izgalmak, úgy érzem. Én megyek... Nem, arra. Erre? Akkor jó, jól éreztem én. Szén. Vagy nem? Nem. Ennyi lenne a bánya? Nem áll. Ez zsákutca volt, amerre te mentél? Nem, arra kell menni, jó. Akkor menjünk arra. Jó emlékszem. Oh! Még jó, hogy megcsináltam. Meg vagy. Igen. Igen. Várjál, kő kéne. Ne! Mit csinálsz? Ja, mi van itt? Pók. Vas. No, majd hazafele kiszedjük, csak gyere, menjünk le mélyre, hogy lássuk, meg következő egyszer. Hol vagy?
Ja. Csak vigyázz magadra, én bent vagyok, látod a nevem? Látom. Csak szerek egy kis vasat, majd elosztozunk a végén, jó? Ha kisült. Jó, én Aztán nem szeretnél, lopni. hogy felmenjek. Ricsi, ne lopkodj! Já! Érted, jönnek. Vagy értem? Menj innen. Hol vagy? Még volt vas. Igen, itt van vas. Kis úri lépcsőt megcsináltam. Reméljük hamar meg lesz a vas szett. Mert azt mondtam a nézőknek, hogy majd csak vas szettbe megyünk ki szörnyeket darálni. Ki ez itt mellettem? Ki hívott ide? Hallod, lehet, hogy itt ez zombi spawner. Ja, meg néhány vas. Spawner. Meg láva, meg vas, meg még te... Úristen, láva? te jó is. Ott is láva. Láva fele menjél? Ó, valami nagyon világít még amúgy. Meg remélem, hogy itt is. Jaj, lyuk! De hol van? Merre mentél? Slime, meg a- hallod? Aha. Ó, de jó, lesz sticky piston. NPC bánya, Ricsi. Oda még mi nem megyünk. Ne izgulj fel! Ja, de hogy is, én nem. Ah! Beles! Mibe? Hallod? Igen. Ah, Hogy itt az NPC? beszorultam. Nem áll. Csak most tásom ki magam. Gratulálok. Gratulieren. Itt is van vas. Te ott mentél, ne? Persze. Én Jó, át itt van. lehet vas, is. Vas, gyereke. Azt mondom, át lehet itt menni, Ricsi. Nyugodj meg! Itt van! Ricsi, itt van! Hol van? Itt van előttem. Vigyázz! Menj elő! Oké, gyere hátba! De nem tudok. Oké, maradj ott még, mindjárt megalom. Intézd el, csak vigyázz Rám. magadra. Megöltem. A kis Adott mocskos. puskaport? Nem, Nem? nem. De Nem? egyet. Az jó lesz majd egyszer potionhez. Nehogy TNT-t csinálj belőle, mert... Na, már sok lesz. Inri. Ez nem igaz. Na jó. Ez jó volt. Egy kis creeper Gyere ide, támadás. ahol én vagyok. Mindjárt még itt van egy csomó vas amúgy. Amúgy itt is van lába, nem? Aj, ne hörög már. Nincs itt, még nincsen vendégfogadás. Ó, van itt. Na, vas. Azt hittem, hogy Diamond. Ó, hol lenne még Diamond? Ez lenne. Ja. Hol a kemence? Ricsi, ez egy nagyon nagy NPC bánya. Megnézem itt a láva mellett. Úrom, Van-e? atyám. Figyelj, de lemennék oda, de... Nem kell. Nem. Meg nem mert. De hogy is? Hol? Ja, milyen sötét lett. Aj, nem áll. Jó, ennek itt vége. Nincs csak vizesés. Aj, ez a slime csattogás. Remélem nem felém jön. Jaj, zombi! Még jó, hogy hátrafordultam. Gyere ide. Aha, még nincs a kardamon knockback. Látszik azért, hogy kicsit így nem megszokott harcmotorom van. Ez itt veszélyes. Nem? Ja. Nem? Jó, Ricsi. Hol vagyunk? Oh, chest! Minecartos chest! Mi van benne? Ja, mennyi zombi? Akarom. Golden Aranyalma. apple. Ó, tök már. Menj innen. Viszket a lába. Úristen. Én nem megyek. Ó, egy kis... Hallod, most nem menjél bentebb, mert... Ezért most ne. Vasat áskérdez, gyere vissza, mert el fogunk tévedni. Az lesz. Meg nem akarok itt maradni. Ja! Szerintem ez egy pókszpamnál vesz. Ja, igen, szóval én azért mondom, hogy nem... Falusi hang, hallottad? Aha. Mindegy. Gyere vissza.
Inkább ide majd most csak Wassetbe megyünk le, jó? Honnan jöttem? Nézd be, Nem. nem osztás fel. Úristen, nem, már látom, már tudom, merre jöttem. Ó, mi lesz még itt velünk? Szén kell. Ne! Ne hagyd meg. Beomlottam a gravel, tudod, hogy befostam? És nincsen mivel felmennem, Ricsi. Látlak. Ássál fel teljesen a fejed, hogy utána meg rakd elád a blokk. Ricsi? Ja? Az lesz. Zombi, minden. Mondom, siess. Megyek. Jaj, befagytam. Merre? Parker. Ne! Majdnem beleugrottam a lávába. Jó. Ne menj ott a láva. Az van néhány blokkban, látod? Van nálad kő? Jó. Menjünk vissza fel szerintem, oké? Ha itt a NPC bánya, Igen. azt a lávát itt el kéne zárni. Jó van, gyere majd meg csináljuk. Szedjünk már pár követ, mert kevés van. Kell kő? Oké. Aha. Jápú! Menj innen! Hol? Hol vagy? Hol van? Tudod, nem hallottad? Hallani hallottam, de látni nem láttam. Aha, ott a zombi, ott hörög. Ott van. Az jött utánam. Na, tedd már le a fákját. Gyár, Ricsi, ez. Ó. Jó van, én ennél tovább be nem megyek. Megyek vissza. Oké. Itt a vas. Minek jöttem ide? Na most már viszont tényleg megyek vissza, mert még ez így nem nagyon egészséges páncél nélkül. Találtam egy kis vas. Bro, azt tudom, igen. Ó, de megijedtem. De azt mondom, ja. Hát igen. Nem van az a fel. Hát fel van az a fel, nem? Várjál. Amúgy nálad hány vas van? 18. Itt vannak 18 000. Nálam meg 39. Lesz itt tudsz bőven. Megyek fel. Megyek utána. Oké. Én még szétnézek erre van a zsák. Akkor erre kell felmenni. Én nem laggolok. Egy csontit hallottam. Ez itt mi? Eltévedtem, mert nem tudom merre van a... Nézd csak. Öcsém, hogy Gyere, menjünk erre. Látod, merre mentem? Aha, Ja, itt. beestem. Oké, itt vagyok. Itt kell, mert itt a lépcső, amit... Ez itt jó lesz. Nem lehet itt valahol egy másik járaton felmenni? Nem. Nincs kő? Bányászunk már egy kicsit, meg kéne nagyon kő. Van 12 állam, de az nem hiszem, hogy nagyon elég lenne. Én itt megcsinálom a lépcsőt, mit szólsz. Így. Hát nem így, hanem így. Aha, csak egy kis Nem, egy kicsit eszek. gondok vannak. Jól van, aha, Kell nekem is? Nem, nekem, hoztam magammal, nem. Zabáljunk. Kaptam is egy kis hungert, de az nem baj. Na hát oda nem kéne leesni. És... Gyere, építettem lépcsőt. Mindjárt csak nagyon laggolok. Nagyon? Egy golden apple, véletlenül megenném, tudod? Nem, ezt megtartom, majd jó lesz a lába ellen. Na, hát este van, már 8 óra. Gyere is ilyenre, itt fel lehet menni. Vigyázz magadra kint. Yes, gyere. Maradjunk ketten. Run! Új, nagyon laggolok. Csak fuss előre! Na, ezt csinálom. Nézd meg! Zombi! Nem érdekel! Nem is egy! Írtom őket. Jó.
Gyorsan meg kis zombi! Hol? Nem áll. Golok. Hol van a kis Menj zombi? gyorsan, gyere be! Gyere. Zárd be. Oldjuk fel! Aludjunk, ha tudunk. Ha én tudok. Jól van, Ricsi. Már égnek. Égjetek csak. Ja, Ne törjed vendégek. az ajtón! Drága Nem volt! egy úton. Vannak még? Hát drága volt. Szedjük le a tököt. Most én leszedem a tököt. Miért arra nő? Hát arra nő, amerre akar. Anyját. Nem azért bűvítettem ki. Nem baj, ezt már most nem kapálom be. Ja. Nézd meg! Majd mi az arra is nem akar. Ja. 3 mobot adott. Ha megetted... Mindjárt visszajövök. Oké. Jó. Gyere vissza mindjárt. Én addig figyellek. Sőt, nem. Pince. Itt kezdtem el valahol. Igen, nézd csak, Ricsi. Ja. Itt kezdtem el a pincét. Az ott jó is lesz. Ez majd tudod a chesteknek, meg Aha. ilyeneknek. Annyi, hogy stone brickből akarom építeni, tehát... ugye az előző részben Miért nem mondtam, hogy... kvarcból? Ez nem olyan lesz, mint az előző Survivoringban, mondjuk azt nem Ne. vettük videóra, amikor kvarcból kértem tőled falat. És teljesítetted is, ha nem töröltem volna ki a világot. Mert hát kitöröltem. Itt vagy még? Mindjárt csak. Ja, van. Ja, aha. Igen. Mi ez? Én szerintem addig elkezdem égetni a vasat. Oké? Oké. Csak nyugodtan. Ó. Nyugodj meg! Én nyugodt vagyok. Szerintem ezért csináljunk belőle. 2 vaskalat, meg csákát. Ja. Na jó, ha megvalljuk meg Ricsi Na, szóval megvárjuk meg Ricsi belép, aztán szerintem el is köszönünk. Remélem tetszett. Na. Remélem tetszett a mai rész is. Ha tetszett nektek, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Aztán még több izgalmak várhatóak majd a következő részekben is. Ugye, Ricsi? Hát, nem szorozunk. Maradjunk annyiban. Még vágjunk már fát gyorsba. Van nálam vagy 2x64. Nézd meg, ott is van nálam egy csomó. Akkor rakjál kemencébe. Majd rakok Csináljuk kemencébe. valami gyorsan meg a pincét. Nem. Majd következőben, mert... Ja, ez már sok. Aha. Ja, még lép be, igen. Ez itt ég szépen, nem ezt tesszük. Nem volt szerencsém, nem baj. Éhesen köszönök el majd. Jössz te ide fel, vagy maradjak én? Nem, akkor én. Szokásos. Nyugodj meg. Jaj. Meg lassan szerintem a házhoz is lehet majd valamit hozzáépíteni, nem? Ja! Ja! Segítsek! Nem kell. Jó, mennyi XP-t adott? 3-at, 6, én 6-os szintes vagyok. Én 7-es, mindjárt 8-as. Ezek még egyet. Cike. Cike? Kutya? Nem, cike. Na, akkor sziasztok emberek, én Dragonfire voltam, remélem tetszett a rész, majd holnap találkozunk. Puskapor. Szia Ricsi. Szevasz.